Hát el vagyok egészen andalodva, és gyönge szívem ímereszketek. Mióta éjjelente hajnalonta, vele titokban ímélezketek. Nem kell megszólítás, se semmi cécó, és az se baj, ha nincsen ékezet. Csak kebelembe vésődjék-e négy szó, hogy önnek új levele érkezett. Az egész világ egy linkgyűjtemény. Az emberek, a tárgyak benne linkek. Bárhova kattintok, te tűz elém, te vagy felvillanó websájtja mindnek. Te dobogsz bennem, mint versben a metró. Föltettem háttérnek a képedet, s míg szikrázik köröttünk a chatroom, látlak, miközben vakon gépelek. Hiába nem láttalak még az embert, ha minden betűd mégis elemen, ha érezlek, mint kisújjam az entert. Van nulladik látásra szerelem? Táncol a monitor előtt, még a Facebookot nézem és keresem őt. A barátnője mondta, hogy Vékának hívják, és jó fej meg minden, a legtöbben bírják. Meg is van, látom már, madaras Réka, 22 éves és vinotéka. A munkahely jelenleg Celldömölkönél, szabad idejében olvas és zenél. Bejelölöm gyorsan és írok is egyből. Szia Réka, én vagyok az a Ferihegyről. Én nem tudtam miért, késik a gépen, és te mondtad, hogy azért, mert a malén becsődött éppen. A biztonság kedvéért még MSN felveszem, hát ha ott lenne kedve beszélgetni inkább, és nem kávéházban, hogy elmegyüljünk együtt a modernitásban. Mert én nem kávéházban begyűlnék vele, Réka, hanem modernitásban. Úristen, visszaírt és vissza is jelölt. Az első fal közöttünk ezennel ledőlt. Most beszélgetünk majd éjjel-nappal, de nem találkozik arca másik arccal. Hát esetleg, ha van neki webkamerája, még a hangját is hallom, ha fellép a Skype-ra. Madaras Réka, remélem lassan kiírhatom az adatlapomra, hogy kapcsolatban. Kimondok minden mondhatót, a fecsegésben annyi báj van. De bár csak arra volna mód, hogy miben létem konstatáljam, meg a te miben létedet. A csíkos kabátot, a kesztyűt, a szipli szeplős részeket, a soha már be nem rekesztjük röhincsélések tetején. Hogy nem hull nyakadra egy sem? Vagy azt, hogy ez a te meg én végső soron mit is jelentsen? Hogy a sok pusziból mi lett? Hogy van-e közös miben létünk? Hogy véletlenül vagy direkt van az, ha együttemre lépünk? Hogy akkor ez most szerelem? Tudod, a soha el nem válunk, én csak veled, te csak velem. Vagy egyszerűen csak úgy járunk? A New York keres, a
alunka váltott az égig ér. És te terve kapsz, hitelre bennem, házat, kertet, kutyát, szép mezőt, és úgy élünk majd ketten másfél testben, hogy el is felejtjük a hitelezőt. Pedig ő ott ül minden sarkon, ővé a kert, a ház, a balkon, az időé minden pillanat. De nem érdekel, még ott repülsz, balonkabátban a diófán alatt. Mióta készülök, hogy elmondjam neked szerelmem rejtett csillagrendszerét? Egy képben csak talán, s csupán a lényeget. De nyüzsgő s áradó vagy bennem, mint a lét, és néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőbe a megkövesült csigaház. A holttól círmos éj mozdul fejem fölött, s zizzenve röppenő kis álmokat vadász. És még mindig nem tudom elmondani neked, mit is jelent az nékem, hogyha dolgozom, óvó tekinteted érzem kezem felett. Hasonlat mit sem ér. Felöplik, s eldobom. És holnap az egészet újra kezdem. Mert annyit érek én, amennyit ér a szó versemben, s mert ez addig izgat engem, míg csont marad belőlem, s néhány hajcsom. Fáradt vagy, s én is érzem, hosszú volt a nap. Mit mondjak még? A tárgyak összenéznek és téged dícsérnek. Zeng egy fél cukordarab az asztalon, és csöpje hull a méznek, s mint színarany golyó ragyog a terítőn. És magától csendül egy üres vizes pohár. Boldog, mert véled én. És talán lesz még időm, hogy elmondjam milyen, mikor jöttödre vár. Az álom hullongó sötétje megéri, elszáll, majd visszatér a lomlomra. Álmos szemed búcsúzva még felé, mint hajad kibomlik, szétterül lobogva, s elalszom. Pillád hosszú árnyal ebben, kezed párnákra, elalvó nyírfa ág. De benned alszom én is, nem vagy más világ. És idáig hallom én, hogy változik a sok rejtelmes, vékony, bölcs vonal hűs tenyeredben. És úgy vagy itt, tudod, néhány érzést a szimfonát.
visszaszáll. A test a lélekben, hogy újra éreszek, hogy jó lakni bennem, megint jó, újra jó. Csendben nézel, így költözöl belém, és újra megkötöd, ami szétszakadt. Segítenék én is neked, ha szabad. Hát nézd, összeáll lassan minden, ami eltölött itten. A helyére húz néhány érzést a szimfonán, visszaszáll a test a lélekbe, hogy újra érezzem, hogy jó lakni benne, megint jó, újra jó. Homlokod havasa alatt homlokod havá, elfeledtető fényes nyári szemed szédületét szeretem, és éneklem e szédület szeretetét. Mélységes érc tó, érc tükör, fém tükör, mesebeli. Szédülsz, ha belevillansz, ki tudja, mivel van mélye teli. Szellemek érc tavasz, drága ércek nemes szellemei fémlenek villanásaiban. De mi ritka fém szelleme tudhat így fémleni? Mély, fémfényű, szürke, szép színű szemedben édesem, csodálatos, csillogó csengők csilingelnek csöndesen, csendesen. Hallani nem lehet, talán látni sem. Az látja csak, aki úgy szeret, mint én, édesem. Fejemhez vágott, magad látott, tudom, most jön az a rész, hogy a kabátot, minél messzebb és ha lehet, minél dühösebben érezzem, mázni, hogy nem kabát lettem. Aztán jön az indulatos szóáradat, én meg csak nézlek. Ó, ha láthatnád most magad, tudnád, milyen szép vagy, összetörve. Reménytelenül, mert tudod, hogy úgysem sikerül meggyőznöd engem. Igazad, aztán persze hozzáteszed, úgyis mindig neked van igazad. Én meglátom, ahogy végig szalad,
Egy gondolat a fejedben, hogy hogyan ütnél le engem, és hogyan mondanád, hogy te szemét. Hát miért nem érted végre meg, hogy nekem van és nem neked, igazad neked a fenét? Nagyjából ezt gondolatod, mikor az igazat nekem megadod, pedig tudom és te is jól tudod, hogy mi az igazság, hát arról fogalmunk sincsen, arról fogalmunk sincsen, csak hát nem engedhetünk, hát ez az igazság, pontosabban az igaz igazság. Nem engedhetünk. Hogy rettenetes, elhiszem, de így igaz. Ha szeretsz, életed legyen öngyilkosság, vagy majdnem az. Mit bánom én, hogy a modernek vagy a törvény mit követel? Bent maga ura, aki rab volt odakint. Én nem tudok örülni, csak a magam törvénye szerint. Nem vagy enyém, míg magadé vagy. Még nem szeretsz. Míg cserébe a magadénak szeretnél, te is lehetsz. Alkú, ha szent is, alkú. Nékem más kell már. Semmiért, egészen. Két önzés titkos párbaja minden egyéb. Én többet kérek. Azt, hogy a sorsomnak alkatrésze légy. Félek mindenkitől, beteg és fáradt vagyok. Kívánok így is meg lehet, de a hitem rég elhagyott. Hogy minden irtózó gyanakvást elcsitíthass, már nem tudok mást. Mutasd meg a teljes alázat és áldozat örömét, és hogy a világnak kedvemért ellentéte vagy. Mert míg kell csak egy árva perc, külön neked. Míg magad gondolni mersz, míg sajnálod az életed, míg nem vagy, mint egy tárgy, olyan halott és akarattalan, addig nem vagy a többieknél se jobb, se több. Addig idegen is lehetnél. Addig én hozzám nincs közöd. Kit törvény véd, fele barátnak még jó lehet. Törvényen kívül, mint az állat, olyan légy, hogy szeresselek. Mint lámpa, ha lecsavarom, ne élj, mikor nem akarom. Ne szólj, ne sírj, e bonthatatlan börtönt ne lásd. És én majd elvégzem magamban, hogy zsarnokságom megbocsánassam. Gyertyafény vacsora, jófajta bor, a szavak, hogy mi volt és hol. Nézem, hogy nézel, és látom, nem érted. Miért nem lehet épp a semmi? Tudod, én célra gondoltam, na meg a nyilára. Hiába. Én nem tudom, hogy lehet, milyen furcsa az élet. De te lassabb vagy nálam, utól mégsem érlek. De nincs semmi baj, nyugodj meg kérlek. Hát látod, én nyugodt vagyok, csak összetörött megint a szívünk. Tényleg nem nagy dolog, helyreáll újra a menny és pokol. Csak egy kis technopol kell, csak egy kis technopol. Gyertyafény vacsora, jófajta bor. Szabor a szavak, a száj indokol. Forra van fogva, mert hát mit lehet tenni? Ez egy
világ, hogy itt muszáj boldognak lenni. Semmi baj, nyugodj meg kérlek, nem látod, én nyugodt vagyok, csak összezavar. Néha az élet megeszek a szívdarabot, de helyreáll újra, jöttek, mentek, elmaradtál emlékeimből lassan. Elfakult arcképed a szívemben, elmosódott a vállaidnak íve. Elsuhant a hangod, és én nem mentem utánad az élet egyre mélyebb erdejében. Ma már nyugodtan ejtem a nevet, ma már nem reszketek a tekintetedre. Ma már tudom, hogy egy voltál a sokból, hogy ifjúság, bolondság. Ó, de mégis, ne hidd szívem, hogy ez hiába volt, és hogy egészen elmúlt. Ó, ne hidd. Mert benne élsz te minden félrecsúszott nyakkendőmben és elvétett szavamban, és minden eltévesztett köszönésben, és minden összetépett levelemben, és egész elhibázott életemben élsz, és uralkodol örökkön. Amen. Nézz körül, ez itt a kertem. Látod, itt van a fél életem. Nálad van a legjobb helyen. Hát nézz körül,
szívem a szívedbe éppen. Nálad van a legjobb.